lassan elmondod, úgyis megértünk. Nem kell rohanni. Menjél. De nem a dél, tehát maga a közlekedés miatt értek. El a bukás. Ilyen fogok. Na, akkor megbeszéltél, Most már szerintem mindenki bemelegítette a száját, úgyhogy igazgató néninek átadom a szót. Na, szeretettel köszöntök mindenkit. Gyermeket, felnőttet egyaránt a mai szép napon, az idő kegyes hozzánk a sok eső után, itt most kisütött a nap, köszöntve a mi futónapunkat. Úgy látom, hogy nagyon sokan készültek arra, és az előzetes jelentkezés is mutatta, hogy milyen sok mindenkit érdekel a futás, az egészséges életmód, és mi igyekszünk ezt támogatni különböző programokkal. Ez az egyik, a futónap, a mai alkalom, amelyet Hajdúné Erzsike néni hozott létre, és vezeti és irányítja már sokadik alkalommal. Nagyon köszönöm, hogy ez elindult, létrejött ez a futógála, és hagyományá válik itt Csabacsődön. Gyerekek, rajtatok is múlik, hogy hogyan, milyen egészségesen éltek. És kívánom, hogy ez a délután nagyon szép legyen, sikeres a futás, és utána nagyon jó legyen az utána következő játék. Köszönöm, és első szerének átadom a szót, ő elmondja. Kérem, még figyeljetek, még csak a szátokat kell csukva tartani, pihentetni. Most a rendőrbácsinknak átadnám a szót, ő is szólna egy-két szót hozzátok. Igen? Ezek a dolgok nagyon-nagyon fontosak, mert halljátok, hogy autók is közlekednek itt az utcáikon. Sziasztok! Az a lényeg, gyerekek, hogy a kocsi vonalába fussatok, ne menjetek át a másik oldalra, gyerek a jobb oldalról mindenki. Akkor fehér a fénom előtt, az lesz szíves fölmenni a járdára és gyalogolni. Nem szégyen senkinek, hogyha elfárad, álljon le, menjen a járdára és gyalogolni. Lassan fog menni, hogy bírja a legkisebb, és amikor elfárad, én vagyok az utolsó, aki megy utána, hogy nehagyassanak valami. Mindenki szeretne hazamenni. Én is azt szeretném, hogy utána jól játszani. Ennyi. Jó? És akkor mindent beleszól. Vonal, Petőfi utca egészen végig. Utána van a falu szélén egy kis földút, föl a főutcára. A tejcsarnoknál kanyarodsz fel a főutcára, végig futsz a főutcán, a Nagyrátai Köves úton a Petőfi utca sarkán jössz, vissza ide, ki van téve a cél. Ha megérkeztél, egy köveset iszol és pihensz. Még azt szeretném elmondani, Norbi, hogy az út mellett fognak állni szülők. Ha felesleges ruhát viszel magaddal, baseball sapkát, melegítő alsó, akkor inkább vedd le és add oda. Azok a szülők ide fognak jönni. Ők tőlük kérhetsz akár vizet, akár bármilyen segítséget, igen? Igen, ők ott állnak az út szélén, minden sarkon, a boltnál, itt a játszótérnél, a Petőfinél, igen? Ők engem képviselnek, tehát amit mondanak, hogy most sétálj, mert szúr az oldalat, akkor sétálni kell egy kicsit. Igen? Mindenki az erejét beosztja, igen? Jó, akkor tettbeszállás, malom
Nem megyünk a rajthoz, visszajövünk. Helyben futás, mindenkinek ott a végének is. Jó tudást gyerünk, maradtában tünteljük. Remek, most mindenki megnézi a cipőjét, be van-e kötve? Úgy majd eredetőn, kettőre. Végsőtűzőket Jó, akkor akik a nagy körre futnak, itt sorakozó. Gyere, Onnan tudom, hogy fekete. Még az iskolában. Hoppá! Esetleg felesleges baseball sapka van, vagy pulóver, még egyszer mondom, vegye le! Jó? Mindenki figyel! Jó! Akkor amikor egy hosszút csípolok, akkor lesz a rajt. autónak, hogy egy kicsit óvatosan vezessen, vigyázzon rájuk. Minden szembe menő autós, persze. Úgy van, hát nézd, hogy villog, látod? Dávid az első! Dávid az első! Dávid az első! Dávid az első! Nem is tudják. Nem Dávid, én Dávidnak. Én tessék. Nem, azt jelzi a szembe jövő járműveknek, hogy vigyázzanak a futókra. Sácsán!
És a Io sono Rosa. Oda megyek. Ő elmész arra? Nagyon itt leelőztem, pedig el volt az Persze, persze. Egyforma volt. Hát nem a második lettél. Nem akarták egymástól elvenni a nyerést. Menjél, állj meg, menjél! Menjél oda, menjél! Dávid, hanyadik? Dávid jön! Te drága! Menjél befele, Dávid, te oda! Menjél, így áll! De ügyes! Most mozogjon egy Meg kell, hogy menjetek be oda inni, menjél te is! Megvan, lehet, hogy Béla, hogy kapni?
Boton buszol a cipődet. Azt mondja, bent vagyok. Gyere! Menjél meg Botikán, vigyázz! Egy sapkányival maradtál. Ez a izé, ez a... Molnár Viktor. Egyébként hogy nem mondjam, hogy Afrikát Gyere, Jutta, gyere! Menjél, ide! De Reni már itt jön középen, látod, mondom, még nem láttuk a kutyát, ha Reni jön. Kutya még Nézd meg a részt! Gyerünk el, Jó, menjél inni! Jó, vagyok, jó! Gyere, Tomi! Menjél ide, menjél! Mozogjatok egy kicsit még! Igen, még mozogjatok! Nagyon meleg volt, úgyhogy... Gyere, Zsolti! Nézzük, Petit, milyen jó helyen jön. És az a nagy csoportot hátul, nem, ott egészen olyan sokina, óvodánál. Egész az óvodánál, túl. Hát azok már a nagy vagy a mamát gyűjtették össze a csapatokat. Hozzák már ide. Gyere, Anita! Gyere! Anni, gyere! Ügyes vagy! Menjél inni, te is, menjél! Menjél! Jancsi, figyelj! Jó, te is. Igen. Hol van modell? Nem baj. Jó messze van még a végén. Jön Évi! Jönnek a szocibok. Gyerünk! Na meg! Ügyesek vagytok! Ennyi inni. Jó,
Zona, befutott! Milyen Milánkokra meg maga? Luli! Lila! Átnyúlás. Csak legalább. Nem tudunk elénk fogni valahogy. Megjöttél vagy, ügyesek vagytok. Szívesen még egyet. Ügyes vagy. Láttam. De jó lett volna, nem terültem el kell. A csupó fehér van, és akkor így olyan piros, neked van, mi lesz az, hogy be van lyulva? Erről be van lyulva, tényleg. Erről is nézd. Azért már olyan piros körre. Tökéletes. Eljössz és megnézed. Tudod, mert nem mindig sikerül, valami mindig lemarad. Elmondom, merre megyünk. Mindenki az erejét előtt, és nagyon beosztja. Itt kell a Petőfi utcán végigmenni, a Dózsa utca sarkán. Az első sarkon. Az első sarkon. Balra lefordulsz, Dózsa utca egyenesen, a Hunyadi sarkáig, Első sarok. Jókai sarkáig, a második sarok, Jókainál végig, és itt, már tudod, hogy ide föl, Salai vissza fel. Miért? És a cél itt lesz a kapunál, nem bírom leszedni. Még egyszer, tehát itt elfutsz a sarokig. A saroknál balra fordul. Igen, minden sarkon balra, igazam. Minden sarkon nem fordítsz balra, az jó. Egy nagyon hogy legyenek ezek a hetedikesek? Frissek, tudják az útirányt, lányok. Azt kérem, a lányok azok pedig még a Námáség sarkán kell, Szerintem menjünk. Sokkal jobb. Sokkal jobb. Ja, itt lesz a ráj. Helyben futással kezdjük. Hé, oda mentek! Nekünk kell előre! Elkezdtek lassan futni, aztán megint nem! Nem lehet kerék arra is? Egyike, arra mennek? Tibi, gyere, azt mondja be, hogy magasabbról nyakadban ülök. Most nem engedjük, hogy átfogad. Szépen lehukott, ez valaki kezdődünk Át kell futni. Különböző technikákat lehet megoldani. Elhiszem, itt vagy átlimbózol alatt, csak alatt. Zabér, húzzatok bele gyorsan!
Egészséges tantesszék. Gyertek, gyertek, ügyesek vagytok nagyon. Húzd bele, Norbi, gyorsan, gyorsan! Ügyesek vagytok nagyon. Ügyes voltam, gyertek minden? Oké, jól van, ügyes voltam. Jól van. Ez az, tehát ügyes vagy! Tessék megjegyezni ezt a hálózatot, eljötték, csekkészleik, természetesen ilyen Azért van kinn a gyereknek, ennyit fogtak. Mit csinálj? De ott egy körülött, csak annyi körülött, ugye, vagy egy kicsit? Nem, mind a kettő. Ja, azért voltak látom ebben a kicsiket. Gondolom, igen, ügyesek voltak és aranyosak, igen. Legközelebb jó! Mi van a kezed? El kell szigetelni! Azért neked Ezt a sorrendet is felborít, hogy a nagy Rákai Kislány kapja meg, aki teljesítette. Gratulálok! Ügyes volt! Egy tapsot megérdemel! Most pedig az oklevelek, ahogy a kezemben vannak. Nagykörök, most a nagykörösök emléklapot kapnak, és tudjátok, ez a harmadik nevezetessége a Falinak, a Csáránt út. Egy csokoládé van, amit fogyasszátok el, és a papírt oda. És utána, ha ezt kiosztottuk, ezt az emléklapot, akkor utána a kiskörösök sorakozzanak is ott, ha csend
gyorsabban tudok beszélni. Balogh Erzsébet. Nincs itt, nem egy súlyba talán. Jó, hogy szó. Gertó Gergő. Gergő. Gergő! Jó, Figyeljetek egy picit, innen elállunk egy kicsit, elállunk arrébb, előlem elálltok, hogy ide tudjon jönni, aki a nevét hallotta. Hogy ide jöjjenek a versenyt. Nagyon jó. Csúcsúri volt. Nem láttuk. Tőzsdélyes Brigitta. Brigit! Galát Tamás! Kis Énok! Föl a kézzel, itt van Énok, nagyon jó eredményt. Nánási Diana! Jössz, igen volt. Dia volt. Igen. Dia, hol vagy? Dia! Nánási Dia! Itt. Hazamentek át. Bertó Berti! Bele Berti. Pálinkás Eszter! Hazament át. Juhas Petra! Jancsó Tamás! Vaskor János! Itt vagyok. Ügyes voltál. Lévai Gergő! Gyerekek! Federik! Gorgolya Zsolti! Gorgolya Zsolti! Remek. Kiszel Kitti! Bálint Vivien! Gerti Éva! Itt a Bálint Vivien. Gerti Éva. Arról van. Koszlán Éka! Horváth Alexandra. Lackó Erika! Farkas Imre! Imi is jó időt a Most nagyon nagyon ügyes. Jól voltál, Ucsi. De csak kicsit tudod, hogy nehogy már van. Béla hazament. A foci csapat! A foci csapat. Erről itt gyere, ne a párton! Kapcsoljátok meg a... Barocki Viktória! Nagyon ügyes volt. Ügyes voltál. Nagyon, hogy átnézem még, de nem biztos. Valahogy ők majd csak ezt kapják meg velük a bajtást. Milyen is bácsi a New Central? Patrik, szólj, csak akinek is sikerül, hogy az mehet egy kiskört a másik balra! kiskört futott. Köszönöm szépen, hogy kiskört akifutottak. Gratulálok, kiskört akifutottak. Gratulálok, ügyesen voltatok, kiskört futottak. Gratulálok, nektek neked is. Tessék! Nagyon ügyes voltál, gratulálok, ügyes voltál. Gratulálok, ügyes voltál, gyere Milán! Gratulálok! Gratulálok! Ügyesebb voltál, gratulálok! Nagyon jól futottál, Norbi! Gratulálok!
Aki a kiskört futotta, kiskört, gratulálok, csokit kap szépen, gratulálok, kiskört, aki futotta. Ki lefutotta a kiskört? Mindenki kapott csokit, aki a Olyat kiskört szeretnék futotta. inkább. Válogatos koldusnak szambázzon egyet, kiskört, aki futotta, szambázzon. Ki futott még kiskört? Ki futott még kiskört? Egy perc. Kiskört! Jó. Gratulálok! Senki többet nincs, csak Csoki akar, kifutott a kiskört. Mentes nem idejük. Én szorongatom a vizemet. A kötéltől, jobbra-balra! Várjátok, hát a felére kell kötni a rongyot. Nem bonyolítjuk. Valaki nem hall? Ide piros kell tenni, ez kié? Akkor mind oda nélik, vigyázzak rá. Gyorsan. Hát ők annyian vannak. Oké, gyorsan álljatok be, Olivér! Tedd le azt a gyoklevelet oda gyorsan, álljatok már be! Ide! A lányok is egy lépést! Akinek fiúnokája van? De nézd meg, jön egy másik. Igazgatónél, te kinek segítek? Jó, figyeljétek, igazgatónél, én mindenkinek segít. Most a lányok igazítjuk a kötelem egyenesre! Köszönj meg a készedést, akik jönnek! Nem tudod fölvenni! Állj be gyorsan! Nagyon utána!
Köszönöm.